Sziasztok, itt újra Bézsé, és üdvözlök benneteket a Mango Vlog legújabb adásában. Ahogy láttátok eddig, a fotózással és videózással kapcsolatos információkat, hasznos tippeket, tanácsokat próbáltunk veletek megosztani. Úgy döntöttünk itt a srácokkal, a stúdióban, Zolival, Róberttel és a csapat többi tagjával, hogy milyen klassz lenne, hogyha másfajta tartalmakat is meg tudnánk veletek osztani itt a vlogon belül. És számunkra is nagyon érdekes élmény az, hogy kicsit másról is tudunk beszélni. Szóval elindítunk a Mangón belül egy Mango Special fejezetet. Robert ide tegyen majd valami... Konfettit. Igen, konfettit. Ami egy kicsit a bizniszről szól, egy kicsit arról, hogy hogyan néz ki ez a csapat, ki mit csinál, kinek mi a hobbija. Szóval egy szóval egy kicsit személyesebb dolog, ami remélem érdekes lesz számotokra. Ha meg nem, akkor majd számunkra érdekes lesz ezeket a dolgokat visszanézni 10-20-30 év múlva. Nagyon sűrű a programunk, időközben megházasodtam, született egy fiam, idéste jóval, akit Andrásnak hívnak. Egy csomó projektünk van kifutóban, városnapok voltak, mindig próbálunk fejleszteni dolgokat, mindig próbálunk jobb dolgokat és klasszabb dolgokat csinálni, ami nem csak a kliens számára fontos nyilvánvalóan, hanem számunkra is, hisz azért, hogy megtaláljuk a mindennapi motivációnkat, például ezért született ez a vlog is, hogy új dolgokat próbáljunk ki, új dolgokban próbáljuk ki magunkat, bár eddig csak én beszéltem, de remélem, hogy ezután majd Robert is beszél, és majd én is operatőr köthetem az ő adásában, csak egy kicsit össze kell szedje magát, és gondolom látnia kell, hogy hogyan működik ez a dolog, én meg bevállaltam ezt, hogy leszek én a teszt alany. Szóval ezek a dolgok mind azért születnek többek között, hogy... új dolgokat próbáljunk ki, érdekesebbé tegyük a mindennapjainkat, tudjunk találni kihívásokat. Ebben a Mango Special adásban kicsit belemennék abba, hogy hogyan alakult ez a, most már nyugodtan mondhatom, biznisz, hisz akik ismernek, tudjátok jól, hogy fotózással kezdtem, ezelőtt 10-12 évvel, nagyrészt eseményfotózással, bár hogyha nagyon őszinte akarok lenni, először ballagó fotózással kezdtem, majd eseményfotózással, ugye mi esküvők, keresztelők, más ilyen dolgokat csináltunk, és ugye időközben mellém szegődött, hozzánk szegődött Robert, Zoli, Dávid, Zsejke, Moni, Hugo, András, és így tovább, és íme így 2-3 év távlatából egy nagyon profi csapatról beszélünk. Zárójelben megjegyzem, hogy elég kritikus vagyok magammal és a csapattal szemben, és ezt próbálom a srácokra is egy kicsit rá nyomni, hogy próbáljunk mindig őszinték lenni magunkkal, és próbáljunk mindig objektíven látni dolgokat, hogy elmondhatom, ki akarom mondani azt, hogy európai, nemzetközi szintű anyagokat hozunk össze. Nagyrészt egy olyan városban, aminek elég limitáltak a lehetőségei, és ezzel nem akarom bántani a várost, mert azért vagyok Szatmárnémetiben, mert imádom ezt a várost, és úgy döntöttem, hogy haza akarok jönni, és ebben sok ember kivette a részét, és meggyőzött arról, hogy nekünk szatmáriaknak sokat kell tennünk a városunkért, hisz egy olyan városról beszélünk, amelyeknek hatalmas potenciái vannak, és van hova fejlődnie. Szóval úgy döntöttem, hogy hazajövök, és szerencsét próbálok. Az elején párhuzamosan csináltam a különböző tevékenységeket. Volt egy fix állásom egy corporate cégnél, ahol marketing szakemberként kezdtem, és időközben próbáltam tulajdonképpen fejleszteni magam, fejleszteni a tudásomat, olyan emberekkel körbevenni magam, akik jó hatással vannak rám, mind szakmailag, mind emberileg, mind barátilag, és azt kell, hogy mondjam, hogy az elmúlt 10 év, 12 év nagyon kemény befektetett munkája nagyjából most került, most jutottunk oda, hogy a következő szintre léptünk. Mert nem csak annyiból áll, hogy jártam több ezer eurós workshopokra, megvettem több ezer eurós felszerelést,
tanultam új dolgokat, vannak klienseim, hanem ez arról is szól, hogy egy csapatot kell csinálni. Egy olyan csapatot, akiben megbízol, aki magáinak érzi azt, amit elkezdtek. És nem csak egy pénzszerzési lehetőség a munkája, hanem a szenvedélye is, a felhajtó ereje, a motivációja. Persze ez nagyon nehéz kombinálni egy olyan városban, mint Szatmár, ahol a kliensek száma relatív limitált, és arról nem is beszélek, hogy az olyan kliensek száma még inkább limitált, akik hajlandóak kifizetni neked azt az összeget a munkádért, amiből fel tudod tartani az egész mechanizmust. Mert ugye sokan elfelejtik, vagy nem tudják, vagy nem akarják tudni, hogy ez egy biznisz. Ugyanolyan biznisz, mint egy pékség, ugyanolyan biznisz, mint egy autószerelő műhely, vagy ugyanolyan biznisz, mint bármelyik embernek a biznisze, ahol embereket kell fizessen, fizetéseket kell adjon, adókat kell fizessen, autót fent kell tartson, újítani kell a gépparkot, fejleszteni kell, és sorolhatnám. És mindemellett profitálónak kell lenni a cég, hisz miért dolgozol? Nem csak azért dolgozol, hogy fizetésed legyen, hogy ne ülj otthon, hanem azért is dolgozol, hogy pénzt tudj félretenni, vagyis a cég tudjon pénzt félretenni ahhoz, hogy a következő szintre tudjon lépni. Ahhoz, hogy ne legyen probléma a technológiai újítás akkor, amikor valami mást akarsz csinálni. Vagy amikor egy kliens megkeres, és kitalál egy teljesen új dolgot, és lehet, hogy a projekted, amit ő kifizet neked, az egy 1000 eurós összeg, de lehet a befektetésed pedig 2000 euró, mert nincs meg az a technológiád, amit kért tőle. És ebben nagyon sokszor belementem, és nagyon sokszor ennek a híve voltam, hogy inkább úgymond idézelsen mínuszba mentem ezzel a projekttel, de tudtam azt, hogy lesz egy új technológiám. Egy új dolog, amivel erősebb leszek, és a piachoz képest más dolgot tudok csinálni. Persze nagyon nehéz mindig lépést tartani, és nem is kell mindig szaladni a legújabb technológiáért. Tudni kell, ismerni kell a határaidat. Tudnod kell azt, hogy mik azok a dolgok, amik előre visznek, amiben potenciál van, amire lehetőség nyílik majd, hogy új klienseket szerez. Szóval elég komplex ez a dolog, nem is tudom, honnan indultam el Robert ezzel a gondolatmenettel, de azt hiszem elég kusza, mint általában a fejemben a dolgok. De a lényeg az, hogy nagyon büszke vagyok erre a csapatra, és nemrég fejeztük be a Városnapokat, ami egy hatalmas projekt, ahol több mint 8 kollégával dolgoztunk együtt. Mangón kívül még volt 5 kollega, akik besegítettek nekünk. És azt mondom nektek, hogy a videóink között, hisz feltesztük mi is mindig a legfrissebb tartalmakat a csatornánkra, nézzétek meg a Városnapos videóinkat. És megkérlek benneteket, hogy őszintén, akár anonim módon írjátok le a véleményeteket, hogy milyen anyag készült. Mert én azt gondolom, hogy egy olyan rendezvény, mint a Városnapok, ami általában minden község, városnak a rendezvény repertoárjának a legalja, mert tömegeket próbál megszólítani, nagyon klisé minden, megpróbálja mindenkinek az igényeit kielégíteni, ezért egy nagy maszlag általában, de ebben az esetben nyilván nagy taps a polgármesteri hivatal dolgozóinak és a Gemezán Frescónak is, akik egy nagyon klassz rendezvényt hoztak el a szatmáriaknak, mert teljesen megreformálták ezt. És azt gondolom, hogy a Mangó csapat rá tudott tenni egy lapáttal azzal, hogy hogyan mutatja be ezt a Városnapokat. Persze minden kliens elvárja, hogy sokkal jobb legyen az anyag, a videó, a fotó, mint a realitás. Hisz ezért bérelnek fel bennünket, hogy klasszabb legyen, mint amit látnak az emberek. És azt kell, hogy mondjam, hogy itt nem volt akkora nagy a szakadék, de vágással, szerkesztéssel, hangulattal, ötletekkel azt gondolom, hogy rá tudtunk tenni legalább egy lapáttal ennek az eseménynek a nívójára. Szóval még egyszer megkérlek benneteket, hogy nézzétek meg a videókat, készült összesen 4 videó, bocsánat, 5, készült 3 napi videó, péntek, szombat, vasárnap, és készült egy nagy videó, ami összefoglalja az egész hétvégét, illetve készült a Folk színpadról is egy külön anyag.
Emellett persze fotók is készültek, azt is megnézhetik, majd felkerül a weboldalunkra is. Nézzétek meg, és kérek benneteket, mondjatok egy őszinte véleményt, hogy szerintetek, főleg ez a szatmáriakhoz szól, szerintetek milyen lett ez az anyag? Mondjuk külső szemmel, visszagondolj ezelőtt 5-10 évvel milyen volt Szatmáron egy városnap. Egy kicsit kusza volt ez az első Mango Special, de remélem értettétek az üzenetet. Ha nem, akkor összefoglalom. Az első az, hogy nem akarok klisékbe belemenni, de hogy tényleg kövessétek az álmaitokat. Tényleg kövessétek az álmaitokat. Néha elfáradtok, én is elfáradok, elfáradtam nagyon sokszor, de a legjobb dolog a világon, amikor azt csinálod, amit szeretsz. Amikor szívből csinálod, amikor kihívásokat találsz, amikor olyan emberekkel dolgozhatsz, akikkel bármikor, bárhol meg tudsz csinálni bármit. És nagyon szerencsés vagyok, hisz itt van nekem Robert, itt van nekem Zoli, Dávid, Zsejke, Moni, András, Hugo, és sorolhatnám még. Akik nélkül a Mango nem létezne. Kövessétek az álmaitokat, és lehetek kitartóak, hisz ne hallgassatok azokra az emberekre, vagy legalábbis ne befolyásoljon benneteket, akik megpróbálnak meggyőzni arról, hogy hülyesség az, amit csinálsz. Engem is próbáltak családból, barátok közül, ismerősök közül meggyőzni arról, hogy ez a fotózás, nem tudom, ez nem egy rendes munkahely. Ez nem munka, ez egy szórakozás. Hisz csak kattintgatsz, és ennyi. Szóval kövessétek az álmaitokat, és lehetek kitartóak, és dolgozzatok, és találjátok, és onnan ezt nézzétek, hogy miért nem lehet megcsinálni, vagy miért nem tudom megcsinálni. Mert visszatérve arra a gondolatra, amit az elején elkezdtem, hogy két helyen kellett dolgozzak, tulajdonképpen az állandó munkahelyemből éltem meg, amit a fotózásból szereztem, vagy más anyagok készítéséből, abból fejlesztettem. És el kellett jön az a pillanat, amikor azt mondtam, hogy oké, bele kell fogjak ebbe, csak ezt akarom csinálni, mert rájöttem, hogy nem tudok a következő szintre lépni, akkor, hogyha nem hagyom ott a másik munkahelyemet. És erről ösztönzlek benneteket. És higgyétek el, vannak nagyon sok rossz indulatú emberek, ezt gondolom tudjátok, de próbáljátok magatokat pozitív emberekkel körbevenni. Köszönöm, hogy velem tartottatok, remélem még tudunk ilyen jó kis specialöket csinálni, és vigyázzatok magatokra, találkozunk a következő adásban. Üdvözöl benneteket innen a Mango Studio-ból. Üdvözöl benneteket innen a Mango Studio-ból Robert és Bézsi. Sziasztok!